Így, Gyula, nem menekülhetsz. Lenéztünk a hajógépházba, ahol a dugattyúk között a fűtők futkostak pucéran, s vörösen, mint az ördögök. A forró lég, mintha valóban pokolból zúdult volna ki. Micsoda munka! Megszokták már, szólt könnyedén mellettem valaki. Nyugszéken ültem a hajón már, csukott könyvemmel térdemen. Két felől kéklő hegyek úsztak, ápolták megfáradt szemem. Dombok és felhők. Megíratlan vers volt ez is, az utazás. Futóképeit lágy ütembe fonta a lenti tompa dohogás. Úsztam a vizen, fönt a fényen. Boldogan, hogy felül vagyok költői szintjén a világnak, amely alattam békétlen dohog, izzad és köpköd fuldokolva. Megszokták, nyugtattam magam. Megszokták, nyíldalt belém ekkor a múlt fagyasztó éllel, gúnyosan. Megszokták, meg tudtad te szokni, volt benne részed, a kapát. Emlékszel? Emlékezz apádra, mit szokott tő meg? A halált. Sorsa derekám mit szokik meg, mind hisz tudod, a szegény. Kínlódva jártam föl alá már, a hajó lüktető felélzetén. Bolond vagy, sziszegtem magamban. Áruló az vagy, semmi más. Csattan egy másik hang szívemben, stagolta egyre rá a dolgás. Áruló, hazug, nyomorult vagy, lapuló bérenc, ha megint alul kerülnél a fűtőkhöz, megszoknád azt a folytást, azt a kint? A korlátnak dőlve vívódtam, s úgy éreztem, mintha apám fűtene lent, mint rég fűtött is napszámra a gló birtokán. Mintha apám és minden ősöm dohogott volna ott alant, jajongott volna föl a sírból, verte a lengő padló talpamat. Néztem kapkodva a vizet, a futó tájat, mintha velem már nem is ez a hajó futna, hanem a dohogó történelem. Mintha dühönne, hány ingernél az rázna, könyörtelenül tagolva a szót. Nem feledhetsz, nem menekülhetsz, bárhová kerülj.